Edzeni járok. Edzeni járok gyakran. Ez jó nekem. Reggel indulok el. Sportos ruhát viselek. A terem nincs messze. Gyorsan odaérek. Bemelegítek lassan mindig. Figyelek a testemre. Emelgetem a súlyokat. Mozgok folyamatosan ott. A testem dolgozik. Az izmok fáradnak. Veszek mély levegőt. Iszom egy kis vizet. Nem verseny ez. Magamért edzek most. Az edzés erőt ad. Jobban érzem magam. Lassan befejezem most. Hazamegyek nyugodtan. Ezért járok edzeni. Edzeni járok. Edzeni járok gyakran. Ez jó nekem. Reggel indulok el. Sportos ruhát viselek. A terem nincs messze. Gyorsan odaérek. Bemelegítek lassan mindig. Figyelek a testemre. Emelgetem a súlyokat. Mozgok folyamatosan ott. A testem dolgozik. Az izmok fáradnak. Veszek mély levegőt. Iszom egy kis vizet. Nem verseny ez. Magamért edzek most. Az edzés erőt ad. Jobban érzem magam. Lassan befejezem most. Hazamegyek nyugodtan. Ezért járok edzeni. Edzeni járok. Edzeni járok gyakran. Ez jó nekem. Reggel indulok el. Sportos ruhát viselek. A terem nincs messze. Gyorsan odaérek. Bemelegítek lassan mindig. Figyelek a testemre. Emelgetem a súlyokat. Mozgok folyamatosan ott. A testem dolgozik. Az izmok fáradnak. Veszek mély levegőt. Iszom egy kis vizet. Nem verseny ez. Magamért edzek most. Az edzés erőt ad. Jobban érzem magam. Lassan befejezem most. Hazamegyek nyugodtan. Ezért járok edzeni. Edzeni járok. Edzeni járok gyakran. Ez jó nekem. Reggel indulok el. Sportos ruhát viselek. A terem nincs messze. Gyorsan odaérek. Bemelegítek lassan mindig. Figyelek a testemre. Emelgetem a súlyokat. Mozgok folyamatosan ott. A testem dolgozik. Az izmok fáradnak. Veszek mély levegőt. Iszom egy kis vizet. Nem verseny ez.
magamért edzek most. Az edzés erőt ad. Jobban érzem magam. Lassan befejezem most. Hazamegyek nyugodtan. Ezért járok edzeni. Edzeni járok. Edzeni járok gyakran. Ez jó nekem. Reggel indulok el. Sportos ruhát viselek. A terem nincs messze. Gyorsan odaérek. Bemelegítek lassan mindig. Figyelek a testemre. Emelgetem a súlyokat. Mozgok folyamatosan ott. A testem dolgozik. Az izmok fáradnak. Veszek mély levegőt. Iszom egy kis vizet. Nem verseny ez. Magamért edzek most. Az edzés erőt ad. Jobban érzem magam. Lassan befejezem most. Hazamegyek nyugodtan. Ezért járok edzeni. Edzeni járok. Edzeni járok gyakran. Ez jó nekem. Reggel indulok el. Sportos ruhát viselek. A terem nincs messze. Gyorsan odaérek. Bemelegítek lassan mindig. Figyelek a testemre. Emelgetem a súlyokat. Mozgok folyamatosan ott. A testem dolgozik. Az izmok fáradnak. Veszek mély levegőt. Iszom egy kis vizet. Nem verseny ez. Magamért edzek most. Az edzés erőt ad. Jobban érzem magam. Lassan befejezem most. Hazamegyek nyugodtan. Ezért járok edzeni.